Tudtad, hogy a világ legnépszerűbb üdítőitala eredetileg gyógyszerként indult, és kokain tartalmazott? 1886-ban John Pemberton, egy amerikai gyógyszerész, egy köhögés elleni szirupra keresett receptet. Összekeverte a kokacserje levelét és a koladió kivonatát, és megszületett a Coca-Cola. Az első üvegeken ez állt. Gyógyítja a fejfájást, a fáradtságot és az idegeskedést. Kapható volt minden patikában. A kokalevél kivonata akkor teljesen legális volt. Az emberek imádták. Természetesen kokaint tartalmazott. 1903-ban, amikor a kokain veszélyessége nyilvánvalóvá vált, csendben kivonták a receptből. De a nevet megtartották. A titkos receptet pedig azóta is csak 2 ember ismeri egyszerre a világon. Ma naponta 2 milliárd Coca-Colát fogyasztanak el. Gyógyszerből lett a világ leghíresebb itala. Iratkozz fel, ha szeretnél még ilyen sztorikat hallani.